nőstény dolgos, között láthatunk. A kígyók többségénél általában a nőstények, a nagyobbak és a hímek a kisebbek, így van ez a bohátnál is. Mondtad, kedves közönségét láthatja, a kígyóink már rövidítően rendkívül szerint kígyókat mutatunk be önöknek. A végül kicsit magája nem beszél. Láthatók egy őstény és egy kénvégán. És akkor most következzen a gyönyörű tigrispiton, egy tigrispiton albinó. Nyakába is jel, de nem vár. Nyakába. Kell tudni, hogy nem a természetes szülőtői, hanem végkezett kígyók, között ilyen szép sárga, és tudósok fejlesztették ki ezt a színváltozatot kígyók tojásaiból. Ugyanis abban ilyen élék intáltatlan nem tudnának eltűnni az albinó kígyók, viszont nagyon gyönyörűen, igen elterjedt kígyófaj a világon az albinó. És akkor most szintén egy elnézést kérjük a technika rövidre, tehát szintén egy tigrispiton következik, és az egy kicsit nagyon. Sokkal hosszabb. Sokkal. Hanem 5 embert kell mesélni. Ezt a szaprékét Tehát egy normál mintákozó tigrispiton kapcsolatban egy nőstény példány. Ennek a kígyónak nincsen üvegfogasztalitásával ül. A kígyó ütemagja havonta 2,5 kilós nyúl. És akkor engedjék meg nekem megönfelelni önöknek az ausztrál ős a legfiatalabb tagját. Ennek az anya kígyónak a bébiét, tehát egy bébi tigrispiton következik most. A másik közül lesz a cserebogár, ezekből a kis kígyóból vesztegedik az óriás kígyó. Van a kígyó súlya 70 kg.